Ez a mozaik, ahol a legjobb duma folyik. Ez a mozaik, itt megtudod, hogy mi zajlik. Ez a mozaik, híradó előtti napra kész áradat. Ez a mozaik, politika, film, kultúra, divat. Köszöntöm a mozaik nézőit! Mai műsorunkban a sport kapja a főszerepet, ugyanis Erdély szerte több rendezvényre is sor kerül a következő hetekben, napokban, amelyek a sportot jótékonysági célokkal kötik össze. Továbbá egy különleges, újszerű kutyarehabilitációról is szó lesz a műsorban, majd pedig kollégám egy napját kísérhetjük végig, amikor a szemétszállítás szakaszaiba tekintett be. Izgalmasnak ígérkezik műsorunk, tartsanak velünk! Első alkalommal szervezik meg Csíkszeredában a Fuss neki adománygyűjtő mozgalmat, hasonlóan a Székelyudvarhelyi szintén Fuss neki elnevezésű kezdeményezéshez. A The House Egyesület által szervezett rendezvényen 21 civil szervezet vesz részt, és közösségi ügyeiket nagykövetekkel igyekeznek népszerűsíteni. Az esemény fénypontja május 22-én egy közös futással, biciklizéssel vagy gyaloglással csúcsosodik majd ki. A részletekről Vas Rékát, az esemény főszervezőjét kérdezzük. Szeretettel köszöntelek, Réka, itt online a stúdióban. Ja, szeretettel köszöntelek, és köszöntöm a nézőket is. Székelyudvarhelyen már több tíz éves múlttal rendelkezik az adománygyűjtési akció. Hogyan került sor a csíkszeredai kezdeményezésre? A csíkszeredai kezdeményezésre tulajdonképpen egy az Active Citizens Fund Románia, vagy ismertebb nevén a Norvég Alap egyik pályázati kiírásának köszönhetően kerül sor. Ezt a Székelyudvarhelyi Közösségi Alapítvány pályázta meg a Csíkszeredai The House Egyesülettel és a Gyergyó Szent Miklósi Műhely Egyesülettel, és ez egy fundraising stratégiát, illetve fundraising tevékenységet fejlesztő projekt, és akkor ennek keretében merült fel az ötlet, hogy a Fuss nekit szervezik egy Csíkszeredában is. Mit emelnél ki a mozgalom lényegét tekintve? Mi az, amitől kedvetek támadt nektek is megszervezni? A Fuss neki udvarhelyi kiadásában többen részt vettünk korábbi években a The House közösségéből, így én magam is két évben is részt vettem, egyik évben nagykövetként, a másik évben pedig önkéntesként, úgyhogy egy picit belülről is láttam azt, hogy hogyan működik ez a program. És hát ami látszott kívülről az, hogy egy óriási közösségi erő van a hátam mögött, egy mozgalom, és tulajdonképpen ez győzött meg minket arról, hogy ezt Csíkszeredába is el kell hozni, hogy erre itt is szükség lehet. Úgy látjuk, hogy itt a Fuss neki kapcsán, és azt gondolom, hogy ez a jelenlegi projektek, civil kezdeményezésekből is látható, akik részt vesznek az idei első csíki kiadáson, hogy olyan közösségi problémák, és ami még fontosabb, megoldások kerülnek itt terítékre, amiről azt gondolom, hogy nagyon sokan nem is tudunk, úgyhogy azt hiszem, hogy ez a legfontosabb jellemzője, amit a Fuss neki csíkról elmondani. Mit jelent ez a lehetőség tulajdonképpen a civil szervezetek számára, és hogyan lehet segítséget nyújtani, mert hogyha már adományozási akcióról beszélünk, akkor mindenképp beszéljünk erről az oldaláról is, hogy mindenki tisztában legyen a részletekkel. A Fuss neki csík tulajdonképpen a szervezetek számára több hasznot is hoz, úgymond, és ezek közül nem mindent én fogalmaztam meg, hanem maguk a résztvevők. Az egyik legfontosabb, amit már tapasztalnak is, az, hogy a szélesebb közönség is megismerheti ezeket a szervezeteket, a szervezeteknek a tagságát, a munkáját, a tevékenységét. Tehát, hogy ez tulajdonképpen a láthatóságukhoz járul hozzá. Emellett azokkal a közösségi kezdeményezésekkel, amelyekre a Fuss neki kapcsán pénzalapot szeretnének gyűjteni, egyfajta közösségi segítséget kapnak ezeknek az álmoknak a megvalósításához.
A pus neki ugyanakkor egy kiváló alkalom lehet arra is, hogy a szervezeten belüli csapat és közösségépítés megerősödjön, illetve egy picit tudatosabban történjen adott esetben. Ugyanakkor pedig a pus neki adománygyűjtés során a szervezetek a magáról a fundraising tevékenységről, az adománygyűjtésnek a hogyanjáról, a módjairól, a jó példákról, jó gyakorlatokról is tanulhatnak, és ezeket ugye gyakorlatba is ültetik. És ez azért is fontos, mert a szervezetek fenntarthatósága érdekében nagyon-nagyon fontos az, hogy tudatosan építkezzenek az adománygyűjtés tekintetében. Beszéljünk akkor konkrétan a május 22-i futásról is, hogy mit kell tudni, kik csatlakozhatnak, és mik a lépések, illetve meddig tehetik ezt meg. Május 22-én kerül sor a Fuss neki csík fénypontjára, ami egy közösségi élmény lesz, bízunk ebben, legalábbis mi erre készülünk mindannyian, a szervezetek, nagykövetek és a szervezőcsapat, és szeretnénk azt is, hogy az adományozók, a támogatók is kapjanak ebből a közösségi élményből, ebből a hangulatból, amennyire lehet rádióműsoron és az online felületeken, illetve akik érdekeltek és tehetik, azokat szívesen látjuk Csíkszeredában vagy a Szabadságtéren, más néven. Május 22-én sor kerül a nagykövetek által vállalt teljesítmények teljesítésére, de ez egy nagyon jó hangulatú családi napot kell tulajdonképpen elképzelni, amikor több mint 500-an leszünk a Szabadságtéren, és egy közös kalandban fogunk részt venni, amivel egyúttal megünnepeljük ezeket a vállalásokat és ezt a 21 államnak a megvalósulását. Tehát azok számára is nyújt lehetőséget, akik nem nagykövetek, de szeretnének ellátogatni erre az eseményre. Igen, a május 22-i esemény az valóban elsősorban a nagyköveteknek, illetve a szervezeteknek a találkozási pontja lesz, de bárkit, akit érdekel az esemény, szívesen látunk, és felhívnám a figyelmet arra is, hogy majd a helyszínen is lehet adományozni. Tehát, hogyha igen, valaki pont. Úgy gondolja, hogy a programot szeretné, illetve a kezdeményezéseket ilyen formában támogatni, akkor azt mondjuk is megteheti. Pontosan azok számára, akik mondjuk most hallanak erről a mozgalomról, és szeretnének csatlakozni mondjuk azon a napon, vagy már azt megelőzően jeleznék a részvételi szándékukat, hogy milyen programokra számíthatnak, vagy milyen útvonalra, milyen nehézségi fokozatra kell számítani, illetve milyen formában csatlakozhatnak ehhez? A 22-i eseményhez tulajdonképpen az útvonalakat, ajánlott útvonalaink vannak, amelyeket nemrég közöltünk a Fuss neki csík Facebook csatornáján, tehát hogy most tételesen nem említeném, de vannak rövidebb és hosszabb útvonalak, külön a futók, gyaloglók és külön a biciklizők részére. Ezeket igyekszünk biztonsági szempontból is, és az élmény szempontjából is mindenképpen garantálni. Ami pedig a programot illeti, 10 órától egy közös bemelegítésre fog sor kerülni, és 11-től 1-ig lesz az az időszak, amikor a nagykövetek által vállalt távokat teljesíteni kell. Itt szeretném felhívni a figyelmet arra, hogy azok a nagykövetek, akik nem Csíkszeredában, a Szabadságtéren fognak vagy Szabadságtérről indulva fogják teljesíteni, azok is román idő szerint 11-től 1-ig teljesítik ezeket a vállalásokat. És akkor ezt követően 13 óra után, miután mindenki visszaérkezik a térre, egy közös ünneplés és egy köszönetnyilvánítás, szimbolikus díjátadás lesz, ugyanis szeretnénk elsősorban az résztvevő szervezeteknek és nyilván nagyköveteknek, mindenkinek megköszönni azt, hogy ezt a közös munkát, mert hogy itt több
több tucat és több száz ember végül is mondhatom ezt a nagyköveteket, és belevéve dolgozik azért, hogy ezek a közösségi álmok megvalósuljanak. Sok sikert kívánok a rendezvény lebonyolításához, és remélem, hogy ezáltal valóban mélyebb betekintést nyerhetünk majd a civil szervezetek munkájába, és még több kiadást is kívánok nektek. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Köszönjük szépen, és köszönöm a lehetőséget. Nem sokára egy újabb sportrendezvénnyel fogjuk folytatni műsorunkat, Gál Sándor lesz a vendégünk, előtte azonban egy különleges, környékünkön egyedülinek számító kutyarehabilitáció részleteiben nyerünk betekintést. Sajnos környékünkön rengeteg kutyát tartanak láncon, így szabadulva a több éves fogságból türelemre és szeretetre van szükségük a normális élethez. Az Éva Pet, mint projekt, ez tavaly jelent meg, körülbelül egy éve vagyunk aktívak, és nekünk a célunk az elejétől kezdve az volt, hogy az állatokkal tudjunk foglalkozni, de ahhoz le kellett fektessünk egy pár alapkövet, ami jelentette, hogy csináltunk egy butikot, megnyitottunk egy fizikai butikot, egy online platformot, megismertettük magunkat, különböző eseményeket rendeztünk, ahol az embereknek megmutattuk azt, hogy az állatokat be lehet vonni a mindennapokba. Jelenleg ketten oktatnak aktívan, de tervben van a csapat és a tudás bővítése is. 6 kutyát tudnak befogadni, akikkel felváltva egyéni találkozások során dolgoznak. Ezen kívül időnként csoportfoglalkozást is tartanak, amely nyitott minden kutyás gazdi számára. Ez nagyon fontos, mivel így a kutya oktatás nem individuális munka lesz, hanem csoportmunka. És így sokkal jobban ki tudunk alakítani viselkedésformákat, és nem csak parancsra válaszolnak. A különbség hatalmas, mivel egy példával élve, hogyha én a kutyának azt mondom, hogy sétálj szépen, ő sétál szépen, de ezt azért csinálj, mert én parancsoltam neki. De hogyha én elérem azt, hogy ő szépen akarjon sétálni, azért, mert tudja, hogy azt a gazdája szereti, és azt majd meg fogja jutalmazni, akkor alapvetően a viselkedésforma lesz. Az előzmény az egy, hát egy 45 vagy 50 éve foglal ezzel a témával, és állatpszichológiával és viselkedésformákkal foglalkozó egyéntől tanultuk el az alapokat. Ő UK-ban él, hihetetlen, amit tőle tanultunk, az teljesen ellentmond mindenfajta oktatásmódszernek, a metodológiája, az, hogy hogyan fordulunk egy probléma fele, nem veszük problémának, hanem egy puzzle-ként látjuk az egészet, mint egy valamilyen több dimenziós kis kérdésekkel telített dolog, amit addig kell forgatni és addig kell kísérletezni, ameddig egyszer kattan egyet és a kutyába megváltozik minden. És nem is a negatívat büntetjük, hanem a pozitívat jutalmazzuk. Szóval nem megszídom a kutyámat, mert ugat, hanem megjutalmazom, hogyha elhallgatott. Az én kutyámat úgy hívják, hogy Buksi, nem egy fajtiszta, hanem megmentettem őt, még amikor nagyon kicsi volt, és 9 éve van nálam. Ő 8 évet volt láncon, mivel édesanyám nem hagyta, hogy elengedjük, nem volt megnevelve, ezért féltünk, hogy megharap valakit, nem volt időnk vele foglalkozni. Novemberben engedtem el a láncról, és decembertől kezdtünk el foglalkozni vele az Éra Petszen keresztül. Buksi azóta rengeteget fejlődött. A tanulást a sétálással kezdték, hiszen Blanka kutyáját soha nem sétáltatták azelőtt. Majd következett a szocializálódás, vagyis hogyan viszonyuljon más kutyákhoz, illetve az emberekhez. Blanka a közös alkalmakon kívül hetente jár Buksival foglalkozásra, ahol őt tanítják, majd ő tanítja tovább a kutyáját. Úgy véli, ez az a módszer, ami leginkább bevált. Ő itt Baltazár, egy 1 éves és körülbelül 8 hónapos fiú tacskó. Neki van egy lány testvére, Frida, akivel együtt nőttek fel egy teljes évig Kolozsváron. Baltazár testvére jelenleg is Kolozsváron van, ők azonban Marosvásárhelyre költöztek. Az elválasztás és az új környezet egy óriási változást jelentett Baltazár számára, így egy szeparációs viselkedésformát váltott ki belőle. Neki van egy ilyen probléma, hogy olyan kutyákat, akiket nem ismer, vagy csak nagyobbak és megijed tőlük, ugatja.
folyamatosan ugat rájuk. Amióta elkezdtünk gyakrabban így találkozni és kiárni kutyákkal, azóta így teljesen elfogadott. Egy-két ugatás után felhagy ezzel a jó kis szokásával. Az Érapec foglalkozásai a segítségnyújtás mellett egy olyan irányt adhatnak, amely által a gazdának is könnyebb a dolga, és a kutya is boldogabb. A közös találkozók minden érdeklődő számára nyitottak és ingyenesek. Az egyéni foglalkozáson pedig adomány fejében lehet részt venni. Marosvásárhelyen is adománygyűjtési akcióra számíthatunk, melyet szintén sporttal kötnek össze. Tulajdonképpen az év legnagyobb adománygyűjtő rendezvényére kerül sor május 14 és 15-én, mely a már jól ismert Tekerj egy jó célért megújult köntösben Bikeathon elnevezéssel. Az esemény három különböző helyszínen zajlik majd, mindössze ki kell választani a szívünkhöz legközelebb álló projektet, és azt bringázással támogatni. Családoknak, cégeknek, bárkinek megfelelő program lesz. A részletekről Gál Sándort kérdezem, aki a Marosszéki Közösségi Alapítvány ügyvezető igazgatója. Szeretettel köszöntelek. Beszéljünk akkor első körben a Tekerj egy jó célért akció megújulásáról, mely a névben is megmutatkozik. Miért döntöttetek így, illetve még másban lesz új az idei év? Minden évben próbálunk valami újdonságot bevinni, főleg azért változtattuk meg a nevét, hogy könnyebben tudjuk kommunikálni, tehát nagyon nehéz volt a marosvásárhelyi közösségben két nyelven kommunikálni, úgyhogy most egy egységes név lesz. Mondjuk ez nem azt jelenti, hogy nem kommunikálunk románul-magyarul, csak a névben lesz egységes a formája, és azt tervezzük, hogy az applikáció, amit használtunk, azt újra dolgozunk rajta, hogy egy új applikáció legyen. Újra beüzemelitek. Igen, és egy új weboldalt készítettünk, tehát hogy eddig is kétnyelvű volt a weboldal, mostan kétnyelvű, most is kétnyelvű lesz, de hogy két címen keresztül kommunikáltunk, most egy cím lesz, tehát hogy próbáljuk a kommunikációs szempontjából egységesíteni. Igen, nagyon jól letisztult weboldal, én ahogy rákerestem, úgyhogy minden infót megtaláltam vele kapcsolatban, most pedig rajtad van a sor, hogy ezt a nézőknek is elmond, még lehet jelentkezni, meddig lehet? Igen, hát most már az utolsó rendezvényeken lehetőség volt arra, hogy utolsó nap is lehessen jelentkezni a rendezvényre. Mondjuk szeretjük, hogyha az emberek előre jelentkeznek, főleg azért, mert minden résztvevő kap egy rajtszámot, és amin van egy tombola, és ez sokkal könnyebb kiosztani, hogyha a rendezvény előtt is tudjuk osztogatni, tehát hogy nem egy nap koncentrálódik ez a kiosztás. Már az utolsó rendezvényen vasárnap Pig 400 személy biciklizett, és emellett párhuzamosan zajlik a gyerekakció, ahol több mint 200 gyerek szokott részt venni. Úgyhogy 600 embernek kiosztani egy-két óra alatt aztán ezeket a rajtszámokat elég nehéz. Úgyhogy úgy tervezzük, hogy már csütörtökön fel lesse menni a rajtszámok, csütörtök, péntek, szombaton a civil vásár keretében lesz egy sátrunk ugyancsak a főtéren, és vasárnap a helyszínen. Tehát aki tekerni szeretne, vasárnap is jelentkezhet. Most úgy beszélünk róla, hogy alapnak veszük azt, hogy mindenki tudja, hogy miről van szó. Ha véletlenül vannak olyanok, akik most kapcsolódnak be, és szeretnék megtudni, hogy miről is szól gyakorlatilag a rendezvény, akkor mondjuk el nekik. Az alapkoncepció az volt, hogy népszerűsítsük a biciklizést. 2012-től szervezi az alapítvány, és évről évre nőtt ez a rendezvény. Először gyerekrendezvényeket kezdtünk el, vagy a gyerekeknek kezdtünk el szervezni aktivitásokat, és így lett egy egynapos rendezvény. Aztán beütött a vírus, amikor el kellett távolodjunk egymástól, akkor jött az ötlet, hogy készítsünk egy applikációt, és gyakorlatilag adományokat gyűjtsünk. És hát az első években egy projektre gyűjtöttünk adományt, utána ez is nőtt. Mostani rendezvényen 17 civil szervezet iratkozott be különböző projektekkel, úgyhogy most már 17 célér tudnak a biciklisek úgymond tekerni. Az adományok azok kétféleképpen működnek, tehát vagy ha valaki biciklizik és fizet egy részvételi díjat, akkor a részvételi díj összegének a fele azt a célt támogatja, amelyért teker. Ezt az applikáción keresztül fogja tudni kiválasztani. Most van egy előregisztráció a weboldalon keresztül, ahol egy formanyomtatvány kitöltve ezeket az adatokat összegyűjtjük.
ez olyan szempontból fontos, hogy abban a pillanatban, hogy meg lesz az applikáció, ki fogjuk tudni küldeni SMS-be ezeknek a személyeknek, hogy letöltsék a telefonjukra. És van egy másik mód is, ahogy lehet támogatni ezeket a projekteket, ha vannak olyan személyek, akik nincsenek itthon a hétvégén, vagy valamilyen okból kifolyólag nem tudnak részt venni a rendezvényen és biciklizni, de szeretnék támogatni valamelyik ügyet, akkor tudnak adományozni. Egyelőre a weboldalon keresztül, de reméljük, hogy ahogy elindul az applikáció, akkor az applikáción keresztül lehet majd adományozni. Tehát mindenképp pénzadományról beszélünk jelen esetben. Jelen esetben igen. És hát várjuk a cégeket is, hogy bekapcsolódjanak. Eddig majd fel lehet venni, gondolom, a kapcsolatot a különböző projekteknek a vezetőivel, és hát, továbbiakban, mert hogy ezáltal megismerik őket. Minden támogatás a weboldalunkon, meg az applikáción keresztül történik, de ez, hát egy része a projekteknek lesz a civil vásáron, tehát hogy ott lehet velük találkozni, és hát mindenképp rajtunk keresztül megvan az illető szervezetnek a neve, meg a kapcsolatszemély, tehát fel lehet velük is adni majd a kapcsolatot. Ez további részében is valaki szeretne támogatást nyújtani akár. Igen, hát amit észrevettünk az, hogy vannak olyan szervezetek, akik jönnek és évről évre részt vesznek, és egyre nő az a tábor, akik tényleg évente kétszer, mert most már kétszer szervezzük meg ezt a rendezvényt, mellé állnak, az ügy mellé állnak és tekernek. Amivel még bajban vagyunk, és mondjuk a technológia sem segít annyira rajtunk az, hogy minél több olyan támogatót vonzunk be, aki nem biztos, hogy teker, de támogatná az ügyet, és most azon vagyunk, hogy ez is megoldódjon. Lehet, hogy még erre a rendezvényre nem lesz tökéletes, de őszintén reméljük, hogy ez a része is működni fog. Tehát ősszel is számíthatunk szintén egy rendezvényre. Igen, szeretnénk ősszel is megszervezni. És Bike-aton elnevezése. Bike-aton most már innentől fogva, akkor így keressük. Igen, az alap kiinduló pont az volt, hogy népszerűsítsük a biciklizést, tehát az egész rendezvények itt, ami fontos kiemelni, hogy szombaton, vasárnap lehet tekerni az erdőben, illetve a városban. Tehát, hogy kicsiknek és nagyoknak, mindenkinek igen, megfelelő. De a kicsiknek, tehát a 3 és 10 éve, 12 éves korosztálynak vasárnap a főtéren lesznek különböző aktivitások reggel 10 órától délután 1:30-ig, és a felnőttek meg a nagyobb gyerekek 15 órától, tehát 3 órától lesz a biciklis felvonulás, amelynek a végén lesz a tombolának a kihúzása, itt két, tehát hogy a főnyeremény az egy bicikli, mindig. A gyerekeknél is, a gyerekeknél tehát a tombola, a gyerekeknél, igen, is gyerekeknél egy a tombola az is. 13 óra környékén lesz, és a felnőtteknek miután visszajövünk a felvonásról, 4 óra körül lesz a tombola húzás. Tehát nem csak adni fognak, hanem kapni is. A jó célok között egyébként szerepel véletlenül a bicikli utaknak a kidolgozása is, mert ez is egy problémát okoz, ha már ugye a biciklizésről beszélünk, jó lenne, ha kidolgozása nem, de szeretnénk vásárolni egy olyan műszert, amelyel tudjuk mérni a biciklis forgalmat, meg a gyalogos forgalmat. Erre még 800 euró hiányzik, tehát hogy megvan a nagyobb része az összegnek, tehát kb. 4000 euró akkor körül ezen van is rajta vagytok valamilyen formában. Igen, és ami a sajtó mindig megkérdezi tőlünk a rendezvény után, hogy akkor hányan tekertek a felvonuláson. Reményeink szerint most lesz egy olyan készülék, amivel lesz egy kapu, és minden résztvevő át szeretjük fog haladni. Szeretjük a számokat, ugye? Igen, és akkor reméljük, hogy ez alkalommal tényleg pontosan fogjuk tudni, hogy hányan tekertek. De hát ez a legnagyobb rendezvény tényleg népszerű szokott lenni, és kívánom, hogy ez idén se változzon, és majd jövőre is megszervezésre kerüljön, és tényleg a szervezeteket minél többen támogassák, és azért legyenek bicikli utak is, az jó lenne. Az nem rajtunk múlik 100%-ban, de... Csak úgy mondom, hogy ugye egyetértünk ebben. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Köszönjük a lehetőséget. Izgalmas körútra hívjuk most Önöket. Labanc Dávid kollégám elkísérte útjukra a szemétszállítókat, hogy megnézze, és ezáltal mi is betekintést nyerhessünk abba, mi is van a szemétszállítók mindennapos munkája mögött. Kíváncsiak? Nézzük! Azt hiszik, hogy a szemetest aztán lehet köpni, rúgni, ütni, mert az a szemetes. Nehéz, mert függ az időjárástól is. Akármilyen nap van, a hó, eső, akármilyen nap mi szektorunkat megcsináljuk, elvégezzük. A hulladékgazdálkodás sokkal összetettebb, mint ahogyan azt képzelnénk. Több ember napi munkáját ritkán látjuk, hiányát viszont egyből észrevennénk.
5 órakor kezdünk meg, mert nagy a forgalom, és jobban tudunk dolgozni mi is. Akkor kijövünk minél korábban, persze a 8 órát azt megtartsuk. Mert a napi munka az napi munka. Mi pont minden vendéglőben a menü. Így vagyunk mi is. Szerdai nap meg kell csinálni, ami szerdán, csütörtök, ami csütörtök. Mi mellékes az időjárás, mi mellékes az óra, mert van olyan mi is, hogy megállunk pluszorázni, mert ha elromlik a kocsi is bemeljünk, akkor ki kell jöjjünk, és onnan elhagytuk, onnan kell folytassuk tovább is. Meddig megcsináljuk, ha nem, akkor az emberek, a lakók nem nincsenek megelégedve. De így elvégezzük a munkás, akkor nincs reklamálás, és akkor jön a pénz rendesen a cégnek, és a cég is rendesen tud minket fizetni. A szemét útját mi magunk indítjuk el. Hosszú útján nálunk teszi meg első lépéseit, míg végül minden a helyére kerül. Mögötte viszont rengeteg szervezés és munka áll. Nagyjából a csapat az meg van, az ki van alakítva, úgy a sofőrök, mind a rakodók, mind a többi kollega tudja mindenki, hogy mi a feladata, és csinálja. Kimennek az autók, összeszedik, itt minden napra le vannak osztva az utcák, kimennek, összeszedik a hulladékot, leviszik a háztartási hulladékot a keresztúri transferállomásra, onnan a transferálódik a háztartási szemét a szortáló, az ekológikus szemétgödörbe, ami Szentpálon található, és a szelektív hulladékot azt egy autorizált szortáló állomásra visszük, ami minden engedéllyel rendelkezik, és itt szeretnék tenni egy nagyon fontos megjegyzést. Az embereknek általában az van a fejében, aki nem érte ez az egész dologhoz, hogy igen, meg külön tesszük, de hogy amúgy is a szemétgödörbe jut. Ez sajnos nagyon távol áll a valóságtól. Ugyanis minden egyes olyan lerakott tonnára, amit lerakunk, annak van egy anyagi vetülete, amit kell fizetni. Holott az újrahasznosítható anyagot, ott azt tudjuk akár értékesíteni is, hogyha annyira tiszták, mert hogy mennyire tiszta, ez most már az emberektől függ. Annál a stádiumnál vagyunk, hogy minket támadnak. Hogy jó, van ember, megint ott maradt a szemetem a kapu. Jó, van uram, de nézzem meg, hogy mit rakott ki. Nézzem meg, mert mindenkinek van egy ilyen kicsi flyer, ami írja. Ki volt osztva, ez minden háztartás kapott egy olyasmit. Most már lehet, hogy ezeknek elfújta a szél, vagy nem vette számításba, bedobta a kukába, vagy valami. De írja, hogy ebbe a frakcióba ez jár. Most már tényleg nem csináljuk olyan drasztikusan, mint Németországban, hogy abban a papír közé bekerült egy kicsi üveg, na hagyj erre, mert toleráljuk valamennyire. De mikor fele ilyen, fele olyan, és akkor felhív, és akkor megint nem ütöttek a szemetemet, és ez az igazság, hogy a szemetest mindig azt hiszik, hogy a szemetest ezt kell rugdosni, ütni, mert romák dolgoznak, mert így, mert úgy, mert húzigálják az embert, no, ha nem rakott fel, beléd rúgok, vagy így. No. Ez amikor megváltozik, akkor lesz nálunk is egy kicsit civilizáltabb szemétszedés. Nekem nem nehéz semmi egyáltalán. Tudom, mit kell csinálni, és csináljuk. Arra figyeljenek oda, hogy mindent tegyenek a helyére. Ez nagyon jó lenne, hogyha mindenki így csinálna. Akkor nagyon jó lenne ez. Figyeljünk hát, hogy hulladékunk megfelelő helyre kerüljön, hiszen ez közös feladatunk. A mozaik után se kapcsoljanak el, hiszen híradóval várjuk Önöket 7 órától. Szia Ágota, melyek a nap legfontosabb hírei? Szervusz Laura, 50 éves a Táncház mozgalom. 1972. május 6-án rendezték meg Budapesten az első városi táncházat. Ezt követően a mozgalom futótűzként terjedt. Az első erdélyi táncházat 5 évvel később Kolozsváron tartották, aztán nálunk is nagyon népszerű lett a nagyobb városokban. A jubileumot Magyarország, illetve Erdély szerte megünneplik, Marosvásárhelyen ma délelőtt gyerekek népesítették be a színház teret, népi játékokkal, körtánccal ünnepelték a kerek évfordulót. Összefoglaltuk és mutatjuk a nap legfontosabb híreit, 7 órakor kezdünk, tartsanak velünk! SKT. Balázs Attila személyében új ügyvezető elnököt választott az RMDS szövetségi képviselők tanácsa. Az ülésen 24 arra érdemes személynek adtak át ezüst fenyő díjat. Hivatalos vendégek. Egymásnak adják a kilincset a Bukarest belátogató magasrangú hivatalosságok. A diplomáciai nagyüzemet a szomszédban zajló háború váltotta ki. Ma Litvánia elnöke volt Klaus Johannis vendége, délután pedig Jill Biden amerikai First Lady érkezett Bukarestbe.
külön nyugdíj. Meglepte Puskás Bálint volt alkotmánybírót, hogy a taláros testület elkaszálta a külön nyugdíjak eltörlését aláíró jogszabályt. Úgy véli, ha a parlament nem tud olyan jogszabályt alkotni, amely nem ütközik az alaptörvénybe, valójában nincs politikai akarat a külön nyugdíjak eltörlésére. Kulturális programokból mostanság nincs hiány, városainkban bőséges a választék. A kimenőben összegyűjtöttünk párat, amelyekből válogatni lehet, hogyha a kikapcsolódásra van szükségünk a hétvégén. Üdv mindenkinek, ma május 6-a van, péntek. 1856-ban ezen a napon jött világra Sigmund Freud, pszichiáter és neurológus. Szintén ezen a napon adták ki a világ első bélyegeit Nagy-Britanniában. Most pedig a kimenő következik. A Kallós Zoltán Alapítvány és az Erdélyi Hagyományok Háza a Táncház Mozgalom 50 éves fennállása alkalmából megszervezi a Széki Szabad Egyetemet. Május 7-e és 8-a között szakmai fórumokkal, előadásokkal, tánccal és jókedvel ünneplik a Táncház Mozgalom 50. születésnapját. Céljuk megtölteni székfaluját minőségi programokkal, régen látott ismerősökkel, tánccal és zenével feleleveníteni azt a hangulatot, amelyből a fél évszázados Táncház Mozgalom ered. A rejtett mintázatok Barabási Albert Lászlónak a hálózatkutatás művészeti ábrázolásával debütáló kiállítása. Ez a tárlat több tucat empirikus kutatásból kialakuló lenyűgöző képet és tárgyat ölel fel, egyfajta tudományból és művészetből szőtt mozaik. A rejtett mintázatok célja végső soron az, hogy a hálózati gondolkodást közelebb hozza a művészethez és az érdeklődő nagyközönség széles köreihez. Ez alkalommal a Csíki Székely Múzeum biztosít teret a Barabási Lab rejtett mintázatok című kiállításnak. A május 7-én 17 órától megnyíló kiállítás augusztus 28-áig lesz látogatható hétfő kivételével naponta 9 és 17 óra között. 90 perc zene és tánc a Zanzibár zenekar legnagyobb slágereire. Énekeljetek velük együtt leghíresebb dalaikat május 13-án, hiszen koncertet adnak Csíkszeredában este 8 órától. Minden Zanzibár rajongót és érdeklődőt szeretettel várnak. Ez volt már a kimenő, köszönöm, hogy végignézték, találkozunk holnap is. Freud szavaival búcsúzom. A civilizáció akkor kezdődött, amikor egy dühös ember kövek helyett szavakkal kezdett dobálózni. A viszontlátásra! Köszönöm a figyelmet, műsorunk végéhez érkeztünk. Ne feledjék, hétvégén is várom Önöket friss tartalmakkal délelőtt 10 órától. Tartsanak velünk akkor is. Szép hétvégét, jó pihenést kívánok mindenkinek, a viszontlátásra!